Sziasztok! Ahogy ígértem, itt a második videó. Most keltem fel nem régen, szóval bocsi, ezért a kommentfején még Facebookon is volt kedvem. Hát igen, most már hivatalosan is csak 8 hét van hátra, ami gyönyörű érzés, tényleg. És már csak 56 nap van a gyakorlat végéig, ami szintén az meg csodálatos, csodálatos. Most itt van velem a naptáram, hogy ne kelljen nézni, mert az előző próbálkozásaimból, igen, ez a harmadik próbálkozásom, amikor próbálom felvenni ezt a videót. Az előbbi próbálkozásaimnál rájöttem, hogy az éjjeli szekrényemig nem látok el a szemüveggel, kontaktlencsével, erősebb dioptriámmal. És 43 nap Madrid, 56 nap a praktikum vége. A következő szabadnapig arról meg nem beszéljünk, mert elmegy a kedvem az egésztől. Mert addig még több mint egy hét. Az egyik pincér azt mondta, hogy jövő héten elvisz magával Bécsbe, mert az nem állapot, hogy egész végig csak itt ülök, meg hát, hogy az már unalmas is. Hát ja, azért igazat adok neki, tényleg egész unalmas itt lenni folyamatosan. De úgy hozzászokik az ember, meg beletörődtem, aztán eddig nem is gondolkoztam rajta. De azt mondta, hogy elvisz Bécsbe, szóval ez így tök jó, tök örülök neki, majd jövő héten. Aztán gondolkoztam azon, hogy csinálok egy videót, ami ilyen köszönetnyilvánítás lesz azoknak, akik folyamatosan olvassák a blogomat, kapom tőlük a visszajelzéseket, hogy tetszik nekik a stílus, amiben írok, maguk a bejegyzések, és már megint elmondok mindent, amit meg akarok köszönni majd a másik videóban. Nem baj, lesz olyan videó is. Meg gondoltam rá, 3 ötletem van, hogy milyen videót csinálhatnék, ami nem vlog lenne, hanem csak egy egyszerű videó. Az első. Az lenne, hogy a szobámban csinálnék egy ilyen körpanorámát, persze addig azért összepakolnék egy kicsit, nem mint hogyha akkora kupi lenne, egy ilyen kis szobában nem lehet kupit csinálni annyira. A második az lenne, hogy kimennék a géppel, webkamerával együtt, és a kolostor, vagy hát a kolostor udvarán, vagy hogy meglássátok, hogy hol dolgozom. Ott csinálnék egy ilyen gömbpanorámás felvételt, basszus korábban. Vagy a harmadik, hogy van a faluban egy kedvenc helyem, ahol ki szoktam ülni, hogyha szép idő van, olvasni, vagy csak nézegetni, és akkor olyan szép, tényleg, ahogy nézni szoktam. Itt ugye mindig fúj a szél, vagy hát általában. És ahogy így a búzaföldeken így hullámzik, és az annyira gyönyörű. Azt órákig el tudom bámulni. Meg persze nézem az autópályát, ami a falu felett megy el. A Wabererszes kamionokat szoktam figyelni, amik valószínűleg a Veluxba mennek Fertődre, és akkor az én szívem is így haza vágyik. Néha annyira, inkább nem. Ja, hát igen. Basszus, Facebook-adnom kell. Hát igen, ezekre gondoltam, és arra, hogyha megnézitek a videót, akkor YouTube-on odalent, a comment sectionben, vagy Facebookon csak simán egy hozzászólást küldjetek, hogy mit látnátok szívesen, aztán akkor azt csinálom, meg hát nekem végül is tök mindegy, én ráérek időm, mint a tenger. Aztán a blogbejegyzés, hát ugye tegnap írtam 4-et, nagyon produktív nap volt. Ma szerintem csak 1 fog felkerülni, ha felkerül egyáltalán. Majd meglátom, hogy milyen lesz, mennyire tetszik magamnak. Elvégre az a lényeg. Ja, hát most nagyon más nem jut eszembe. Megnézem mindjárt, hogy sikerül ez a videó, aztán valószínűleg, hogy ez kerül fel, mert többet már nem akarok csinálni. Ha csak délután nem fogok unatkozni, aztán akkor az lesz, hogy csinálok még. De 5 percnél tovább, amint már elmondtam az előzőben is, nem húzom az időt, mert úgyse nézi meg senki. Szóval sziasztok a voltasoknak, meg jó szórakozást!